Szia! Ebben a videóban meg fogom neked mutatni, hogy hogyan lehetsz jogosult a törzsvásárlói tagságra. Ha van törzsvásárlói tagságod, akkor jogosult leszel egy saját DXN-es webirodához, az úgynevezett intranethez. Ez azért lesz neked nagyon jó, mert ezen a felületen 20-25%-os kedvezménnyel tudod majd megrendelni a termékeket. És itt fogsz találni több előadást, képzést az egészségről, megelőzésről, illetve a DXN termékeinek a szerepéről és használatáról. Ha pedig szeretnél a DXN-nel pénzt is keresni, akkor fogsz találni rengeteg képzési anyagot arról is, hogy hogyan tudod ezt az üzletet profin csinálni. Továbbá nagyon sok olyan eszközt fogsz kapni, ami támogatja a mindennapi munkádat az üzletben. Ilyen eszközök például a saját weboldal, ami több mint 20 nyelven létrehozható, van hírlevél és videóüzenet küldő rendszer, kapcsolati lapok és rengeteg professzionálisan elkészített promóciós videóanyag. És ezen a felületen fogod tudni követni a hálózatodnak a növekedését is. Kétféle módon juthatsz hozzá egy ilyen tagsághoz. Van egy egyszerűbb és egy népszerűbb megoldás. Az egyszerűbb megoldás az, hogy befizetsz 5000 forintos regisztrációs díjat és veszel hozzá egy kedvedre való terméket. De ha nem szeretnéd befizetni ezt az 5000 forintot, akkor választhatod azt a megoldást is, amit a legtöbben választani szoktak. Ez az úgynevezett DSP Dynamic Start program. Ami azt jelenti, hogy vannak különböző DSP kitek, aminek a megvásárlásával a kit árának a 110, 130, illetve 150%-át le lehet vásárolni a következő vásárlások 10%-ából. Ráadásul nem kell fizetni a tagsági díjért. Az A kit főleg kávékat tartalmaz, az A1 kit pedig inkább étrendkiegészítőket. Ez nagyszerű indulási lehetőség azoknak, akik üzletileg akarnak a DXN-nel foglalkozni. Ebben az esetben a 174.125 forintnak a 150%-át le lehet majd vásárolni a következő vásárlások alkalmával. Ez már akkor is megérni, hogyha nem kapnál érte a terméket. De itt kapsz terméket, és ehhez jön még hozzá körülbelül 261.000 forintos kedvezmény. A második lehetőség a B, illetve a B1 kit. Ennek a 130%-át tudod majd levásárolni. De a fogyasztók között legtöbben a C kitet választják, mert ez tartalmazza a DXN legnépszerűbb termékeit. 3 kávé, egy forró csokoládé, szappan, fogkrém, spirulina és ganoderma kapszulák. Azért is választják, mert ugye nem kell fizetni a tagsági díjért, és csak 32.730 forintba kerül, aminek a 110%-át, vagyis 36.000 forintot felhasználhatnak kedvezményként. Hát erre szokták azt mondani, hogy ellenállhatatlan ajánlat, hiszen többet fogsz kapni kedvezményként, mint amennyit fizettél ezekért a kitekért. Üzleti szempontból is nagy jelentősége van ezeknek a termékeknek, hiszen 12 héten át speciális visszaosztással lehet értékesíteni ezeket a kiteket, még azoknak is, akik nem a DSP kittel léptek be. Ez azt jelenti, hogy egy-egy kit értékesítése után körülbelül a kit értékének a 25%-át kapod meg jutalékként. Ha a hírlevelemet már meghallgattad, akkor tudod, hogy a DXN-ben nem a gyors meggazdagodás, hanem a stabil fogyasztói hálózat kiépítése a lényeg. A DSP viszont lehetővé tette, hogy az induláskor is legyen jövedelmünk, és a 12 hét végére abból is lesz már egy stabil, folyamatos jutalékünk a hagyományos marketing tervből. Na akkor lássunk hozzá és nézzük meg, hogy hogyan lehet rendelni. Nyisd meg a böngészetben a képernyőn látható címet. Ez az a weboldal, amit minden DXN-es törzsvásárló igényelhet. Ha kiskör áron szeretnél most vásárolni, egyszerűen kattints a termékek menüpontra, kiválasztod a termékeket, megrendeled és kitöltöd a megfelelő adatokat, majd véglegesíted a megrendelést, úgy, mint minden más webáruházban. Ha szeretnél törzsvásárló jogosultságot, a következőt kell tenned. Kattints a letöltések menüpontra, és azon belül a törzsvásárlói regisztrációra. Itt jelöld be az első rublikát, ami annyit tesz, hogy az e fölött említett személy lesz a szponzorod, akire leginkább számíthatsz, ha bármi kérdésed van. Ha ez a személy én vagyok, vagy valamelyik üzlettársam, akkor jogosult leszel arra, hogy használd a személyre szabható videó hírlevél rendszerünket, és a WordPress képzésünk is rendelkezésre fog állni. Miután ezt kijelölted, értelemszerűen kitöltöd a mezőket a valós adataiddal. Majd végül mind a 4 rublikát ki kell pipálnod. Majd menjünk tovább. Itt ellenőrizik az adatainkat, majd küldjük el a jelentkezést. Most átkerültük a webáruházba. Láthatod is a kosárban az 5000 forintos tagsági szerződést. Itt most akkor döntsed el, hogy mi lenne neked az egyszerűbb. 5000 forintos tagsági díjjal, vagy ezt a díjat kikerülve egy DSP kittel csatlakozni. Ha a tagsági díj befizetése mellett döntöttél, akkor válasz egy vagy több kedvedre való terméket, tedd be a kosárba, majd kattints a megrendelem gombra. Megadod a kért adatokat, utána kattints az összesítésre, és itt látni fogod az 5000 forintos tagsági díjat és a szállítási költséget. Persze csak akkor, ha kértél szállítást. Ezután pedig kattints
a vásárlás véglegesítése gombra. Menjünk vissza oda, hogy kitöltöttük a törzsvásárlói szerződést, és most megmutatom azt is, hogy hogyan tudsz DSP kittel csatlakozni. Tehát a tagsági szerződés kitöltése után itt vagyunk a webáruházban. Itt kiválasztod a kiszemelt DSP kitet, legyen a példa kedvéért a leggyakrabban választott C-kit. Berakjuk a kosárba, megrendeljük, és itt látni fogjuk, hogy eltűnt az 5000 forintos tagsági díj. Itt hasonlóan kitöltjük az adatokat, majd beállítjuk a fizetést és a szállítást. A személyes átvételre a DXN kávézójában van mód, amit Budapesten a Terészt körút 8 szám alatt találsz, a 4-es 6-os villamos Oktogon és Király utca megállója között. Más esetben a GLS kiszállítását lehet választani, ami vagy házhoz szállít, vagy kérheted egy GLS ponthoz, ami valamennyivel olcsóbb is. De 30 000 forint vásárlás esetén, tehát a DSP kitek esetén is, a DXN átvállalja a szállítási költséget. Ha ezzel meg vagy, kattints az összesítésre. Ha DSP kitet rendeltél, itt láthatod, hogy nincsen se 5000 forintos regisztrációs díj, se szállítási díj. Az adatok ellenőrzése után kattints a vásárlás véglegesítésére. Ha ezeket a lépéseket megtetted, akkor gratulálok, mert biztos vagyok benne, hogy ezek a termékek segíteni fognak egy jobb és egészségesebb életmód kialakításában. Bármilyen kérdés merült fel benned, akár a termékekkel, akár az üzlettel kapcsolatban, nyugodtan keresd meg azt, aki neked ezt a videós sorozatot elküldte, mert szívesen segítünk neked, és igyekszünk majd megválaszolni minden kérdésed. Nagyon örülök, hogy meghallgattál, most kijelentkezem.